pontosan azért tettem ki, mert tudom nagyon jól, hogy ez bárkivel előfordulhat, ahol velem is előfordult, és igenis ezzel szembesülni kell, és megoldásokat kell keresni, nem pedig nyomogni azon, hogy hú de szar. Én is nyomogtam 2 napot, hogy hú de szar, de utána azért voltunk itt, hogy megoldjuk a helyzetet, és meg is oldottuk. Szóval most bemegyek a lakásba, és megmutatom, mi lett a WC szituációból. Itt lehet trónolni. De az a WC? Minden, oda van egy vigyázat, figyelem. Anya, az is komolyan van, ez nem viccelek. Nézd, viccelek. Sose tenném. Vasárnap viccelni? Úrnapján. Sem. Úrnapja van. Ma asztalosok beépített bútort szereltek az alattam lévő lakásban. Egészen. Jöttek 10 körül, és most is meg ott voltak mielőtt eljöttek. Boldogan, majd jó. Az új napja ez. De lehet, hogy jó pénzért dolgozni. Reméljük.